Reggelen a kávéházban a közvélemény asztalnál ültek a legszomjúbbak. A Párizsi néppel megtette! Üdvözlöm!
háborognak. A föld egy nagy óceán, melyet megbántott kedélyek végtelen hatalmát. Bor a nemzetek haragja. Megmozdul a félvilág, mert az élet szemnyugalmát zsarnokok felforgatás. Kelnek újra forradalmak. Megdördül a harci orkán. S a rabszolga újra népre, élvető törvényeket. És az ember újra ember, aminek teremtett. S a szabadság templomában trón, az igazság emel. Melyet minden földi féreg, minden fűszál ünnepel. Fogjunk fegyvert! Nagy szégyen, hogy a bécsiek így elénkbe láttak. A büszke magyar Rákóczi nép elé. Szégyen bizony, ne várjunk tovább. Így igaz, rajta, cselekedjünk! Okosabb lenne várni. Hát a békés úton is el lehet intézni a 12 pont elfogadását. Az ördögnek kell most az okos ember. Fogjuk fegyve! Sikolt a harci sír. Riadj magyar, riadj! Csatára híj hazád. Ki fent a szél dagad? Villám a festő a szabadság hajnalát, s fürözte hétbe a zsarnok fal bíborát. Él még a magyarnak nem istene, jaj annak, ki feltámad ellene. Az Isten is segít, ki bír velünk. Szabad népet valám, s azok legyünk. Testvéreim, követeljék jogainkat, melyeket eddig elvontak tőlünk. Halljuk a 12 pontot, halljuk! Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. Kívánjuk a sajtó szabadságát cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Buda, Pesten. Évenkénti országgyűlés Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereg. Igen. Közös teherviselés. Úrbéri viszonyok megszüntetése. Esküdték képviselet egyenlőség alapján. Nemzeti bank. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra. A magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket viszont vigyék el tőlünk. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak. Unió. Unió! Egyenlőség, szabadság és testvériség! Igen! Követeljük! Tartsa magyar! Híja haza! Itt az idő, most vagy soha! Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, választhatok! A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Él még a magyarok nagy istene. Jaj annak, ki feltámad ellene. Az Isten is segít, ki bír velünk. Szabad népek valánk, s azok legyünk. Éljen a szabadság, éljen az egyenlőség! A lelkesedés olyan nagy volt, hogy már nem félt el a pillanatban. Kicsapott onnan az utcára is, s a tömeg, mint az áradó folyam, egyre nőtt. Ez a tömeg vette kezébe, amit kíván a magyar nemzet kinyomtatott példányait. S a nép szent lelkesedésében levette a kalapját, s fedetlen fejjel állt a szabad sajtó első termékhez. Délután valóságos tömeg tartott a múzeumhoz a népgyűlésre, majd a budai várba. És ki állott volna ellen? Ezren és ezren valánk, s minden arcon, minden szemben rettenetes volt a láng. Nem elég. Most föl Budára, ott egy író fogva van, mert nemzetének javára célozott munkáiban. S fölmennénk az ős Budába, fölrepültünk, mint sasok. Terhünktől a vénhegy lába majdnem összeroskadott. A rab írót oly örömmel, diadallal hoztuk el, aminőtt ez az öreg hely Mátyás alatt ünnepelt. Táncsics kiszabadítása után este a Nemzeti Színház a Bánkbánt adta elő. Zsúfolásig megtelt a nézőtér. A zenekar közkívánatra eljátszotta a Rákóczi indulót, s Erkel maga dirigálta a Hunyadi László fináléját. Méltó betetőzése volt ez március 15. eseményeket. Fető
ki másnap a következőket vetett a papírra. Magyar történet múzsája. Vésőt sokány hozott. Vedd föl azt, s örök tábládra vésd föl ezt a nagy napot. Nagyapáink és apáink míg egy század elhal, nem tevének annyit, mint mi 24 óra alatt. Azt mondta egyszer valaki, úgy mondják, egy görög bölcs. Adj egy pontot, és kifordítom sarkaiból a világot. Én megtaláltam azt a pontot. Legalábbis önmagam számára. Ez a föld az, amellyel élünk. A szíksós puszta, a ragadós televé, a szaladó homok és zöldellő dombok földje. Magyarország. S a 10 millió magyar, aki benne él. Hogy szép-e a mi hazánk? Szebb-e, mint a másoké? Nem tudom. Nem is érdekel. Hogy jobb-e a földje? Gazdagabb-e a belseje? Nem tudom. Nem is keresem. Hogy fegyben rehódítottuk, vagy munkával szereztük? Beköltöztünk-e, vagy a földből nőttünk? Mindegy ma már. Egyek vagyunk vele. Napunk közös a többiekkel, de elsőjüktől a mi füveink is nőnek. A mások szép és gazdag földjét én hát nem irítlem. Lábammal bokáig járok a magyarságba, arcomat kicserzi az éles pusztai szél, szemeimet kicsire húzza a kemény sivatagi napfény. Gondjaim lehúznak a földre, vágyaim fölemelnek a felhők fölé. Nincsen más számomra, csak emésztő töprengés, forró vágyak és kemény akarat. Ide kell hoznunk a nagyvilágot. Ide kell hoznunk mindent. Ami szép, ami jó, ami nemes, és ami érdemes.